Állattetemek hevernek szana Széth Milinszky Csaba udvarában. Megfojtott baromfik és szétmarcangolt bárányok. Utána hívtam másnap, és akkor annyit mondott, hogy a tetemeket ássam el. Ez a látvány fogadta a temerini gazdát még múlt szerdán. Kóborkutyák jutottak be az udvarába, és hatalmas károkat okoztak Milinszky Csabának. 4-5 kutya betört az udvaromba. Legelőször lefojtották a csirkéket, egy ilyen 40-50 csirkéről van szó, lefojtották majdnem mindet, egy 2-3 maradt meg. Utána később az udvarba, ugye az első udvarba bejöttek a góré alá, és a kacsákat, libákat szintén lefojtották, az, amit látni is az udvarba. Egy ilyen 11 néhány állatról van szó. Azután kihívtam egy vadász ismerősömet, hogy nézze meg, ugye itt voltak a kutyák, a kertben láttuk őket, 4-5 kutya kijött, de sajnos a vadászoknak nincs a hatáskörükbe, hogy eljárjanak, hogy lelőjék őket, hogy elvigyék, akkor őtől kaptam egy telefonszámot a temerini ugye sintérszolgálatnak, őket is hívtam, de ők azt mondták, hogy nem közterületen van, és nem tudnak eljárni, mert ugye nem tudtuk, hogy a kutyák kóborkutyák, vagy valakinek, vagy van-e nekik gazdájuk. A fiatal gazdálkodó a kommunális felügyelőséghez fordult, ám illetékes nem jött ki a terepre felmérni a helyzetet. Nem történt meg az elhullott állatokból a mintavétel, amelyből az is kiderülhetett volna, hogy veszettek voltak-e a kutyák. Egyedül csak a rendőrség helyszínát, viszont az erről szóló jegyzőkönyvet sem kapta meg még a tulajdonos. Fölteszem a kérdést, hogy ki segít ilyen esetben, vagy kihez kell fordulni. Mert nem tudtam, 5-6 szemét fölkerestem, senki nem segített. A temerini községházán érdeklődni szerettünk volna a felügyelő bizottságnál, viszont azt mondták, nem hajlandóak nyilatkozni az üggyel kapcsolatban. A fiatal gazda egész évi munkája ment tönkre 3 nap alatt. Az állatok értékesítéséből származó jövedelemből szerette volna törleszteni a traktor hitelrészletét, és abból szerette volna a házát is tatarozni. Az viszont kérdéses, hogy az ügynek lesz-e folytatása, vagy ismét mellőzik az esetet. A helyiek elmondása szerint ugyanis nem ez az első ilyen eset, ami Temerinben megtörtént.